Na, sziasztok! Megint itt vagyok. Most ugyanúgy fogom csinálni a videót, még az elsőt nem sikerült feltölteni, mert gondoltam, hogy most folytatom majd, mert itt az rossz lenne, meg más lesz a pálya, még ezt a 3 percet kibírom, valahogy feltöltöm. Szerintem nem tudom, hogy mit mondjak, néma vagyok állandóan, még itt is. Amikor süket lennék, meg ilyen néma, úgy jó lenne videózni, így nem értene senki. Én itt állítgatok, közben meg így lövöldöznek engem. Ez nagyon jó. El se talál hozzá. Meg pajzsal, meg powerrel így jól lehet öldökölni. Szerintem ez így jó. Ezután feltöltöm a 2 videót, meg is nézhetitek. Ha valaki esetleg ennyi idő alatt ráklikkelt az egyik videómra, hát szerintem nem klikkelt rá senki se. Ez olyan gyorsan senki sem nézi a YouTube-ot, hogy feltölti a videót pár perce vagy 1-2 órája, azt már ott vannak rajta sok néző. Szerintem lesz rá néző. No, az egy... Mert? Szerintem inkább nem töltöm fel, majd utána, miután a felvétel hát úgy pár óra. Jó van, úgyis mindjárt vége van az időmnek, majd utána. Videó közben úgy. Na, bocsánat, itt beszélgettem. Hát, azért mondtam, hogy videó közben, mert mondtam. Beszélgettem. Szerintem itt vége van. Nem sokáig tartott a videó, majd csinálok hosszabbat is, majd. Sziasztok!